Mi van te? Mit bámulsz? Te, cseszd meg az anyád száját, húzzá innen! Te hajléktalan! Ne bámulj, mert leverem a fejedre azt a pápa szemet, te! Te nekem ne pofázzál, te röhös paraszt! Ide figyelj, nekem ne szóljál be, mert hívom az apámat, aztán az úgyis kondizik, az meg olyat becsesz neked, hogy nézik a hülye fejed, te hajléktalan! Na mi van? Csak apáddal mersz jönni, te kis buzi? Gyere, küzdjünk szemtől szembe! Vagy talán nem mersz, mert túl befosni vagy? Pápa szemes gyökér, húzd vissza anyádba, vagy belerúgdosnak. Kurva anyádat! Azt hiszed, hogy megijedek egy ilyen kis gyökértől? Gyere, játsszuk le a téren, ha mersz! Apa, azt hiszem legközelebb valami gyöngébb paraszttal bánok. Azt nem tudtam, hogy nála van kalapács. Legközelebb nagyobbat kapsz a fejedre, te kis gyökér, ha visszamersz jönni ide a házam környékére.